Az Elnyomottak Színháza módszertan az egy Augusto Boal nevű brazil rendezőhöz köthető, az ő kreálmánya. Azt nézi, vagy azt próbálja meg így részvételiséggel megközelíteni, hogy egy elnyomó szituáció van, tehát ahol elnyomás van, vannak elnyomók, és van egy elnyomott, vagy elnyomott emberek, akiket ebben a módszertanban általában egy karakter testesít meg, hogy ezekkel a helyzetekkel mit lehet csinálni. És a Boal azt mondja, hogy a színház az a valóságnak a főpróbája, tehát hogy ezek a különböző módszertanok arra szolgálnak, hogy szembenézhessünk olyan helyzetekkel, amik a való életben előfordulhatnak, és megpróbáljunk valami olyan megoldást kipróbálni, vagy megpróbálni megvalósítani, amit utána esetleg át lehet ültetni a való életbe. Az egyik ág az Image Theater, vagy képszínház, ami állóképekre épül. Ugye a résztvevőket érdemes valamilyen gyakorlattal bemelegíteni, és utána következhetnek olyan szobrok, vagy olyan szoborcsoportok, ami valamilyen karaktereket testesítenek meg, vagy helyzetet jelenítenek meg, ahol ugye megtalálható ez az elnyomó vonal. Ugye amiért a képszínház, mint módszer egészen más, mint mondjuk órát tartani valamiről, vagy akár mint egy drámapedagógia, az, hogy nagyon erős ez a testi megélés. Tehát, hogy az ember, hogyha a testén keresztül érti meg az adott helyzetet, azt az erőt, ami őt felemeli, vagy éppen lenyomja a földre, az tényleg egy egészen más szintű megértést, megélést hoz magával, mint hogyha egyszerűen beszélgetünk egy adott témáról közösen. Newspaper theater, vagy újságpapír, vagy hírszínház, ezek nehezek, ezek a kifejezések, mert mint hogy a magyarban még nem feltétlenül honosodtak meg kőbevésett fordítások. De hogy a hírszínház pedig arra alapul, hogy különböző a médiában megjelenő cikkek, hírek alapján beszéljünk olyan kérdésekről, ami a közéletről szól, tehát hogy a társadalom nagy részét vagy egy részét érinti. Tehát hogy olyan közös kontextust létrehozva, ahol ezek a hírek valahogy mélyebben megérthetőek, vagy közösen létre tudunk hozni egy olyan keretet, amiben megnézzük, hogy mondjuk így honnan indul el egy helyzet, vagy mi lehet a kiinduló pontja, vagy egyszerűen csak értelmezzük azt az adott hírt egy nagyobb keretrendszerben. A Fórum Színház pedig az Elnyomottak Színházának talán a legnagyobb ága. Ez egy olyan módszertan, ahol egy adott közösségnek a problémája jelenik meg egy színdarabon keresztül, ami hagyományos színdarabnak is tekinthető abban az értelemben, hogy elindul egy történet, különböző jelenetekből áll, de a dramaturgiája az egy viszonylag kötött képletben helyezkedik el, mert hogy van egy fő karakterünk, aki elnyomás áldozata, tehát ugye egy nagyon rossz helyzetből indul általában, különböző elnyomó szerepek veszik őt körül, lehetnek szövetségesei, az elnyomóknak is lehetnek, vagy elnyomó főkarakternek is lehetnek szövetségesei, de minden esetre, ami mindenképpen történik vele, hogy a történet végére ő egy tényleg elég kilátástalan helyzetbe kerül az amúgy sem rózsás kezdethez képest is. És ekkor lép szerepbe, vagy jön helyzetbe a közönség, akinek itt lehetősége nyílik arra, hogy megváltoztassa a történetet. A játszó nézők, ahogy a Fórum Színház szótárában ez szerepel, ők, mikor újra kezdődik a darab, nekik lehetőségük nyílik megállítani a történetet egy olyan ponton, ahol azt érzik, hogy változásra van lehetőség, és kipróbálhatják a saját stratégiájukat azzal kapcsolatban, hogy az a helyzet ne alakuljon annyira rosszul, mint az eredeti történetben. Én ezt hiszem. Isten. A tanítási drámának az egyik megalapítója és legfontosabb alakja az a Dorothy Heskott, aki úgy definiálta ezt a tanítási módszert vagy műfajt, hogy the real man in the mess, tehát hogy igaz ember bajban. Tehát, hogy itt ő azt emelte ki elsősorban, hogy itt mindenképpen a tanítási drámánál valami dilemma van, valami baj van, az ember valamilyen konfliktus helyzetben van, és ennek a megoldási stratégiáiról beszélünk, erről játszunk, erre reflektálunk. Egy kicsit jobban kibontjuk, hogy mi ez a tanítási dráma, akkor mindenképpen fontos megjegyeznünk, hogy ez egy olyan játék, ahol egy fiktív világot építünk fel, közösen, a játszókkal, és ebben a világban mint szereplők lépünk be.
Na most ez a világunk, amit felépítünk, az fiktív, de hogy a mi játékunk, a mi reakcióink erre, az igazi, ezért van az, hogy az igazi ember a bajban, valós dilemmákkal szembesülünk, és arra valós válaszokat adunk ebben a játékhelyzetben, és ezért hoznak létre ezek a játékok valós tapasztalatokat és valós tudásokat. Egy foglalkozás az úgy épül fel, a drámatanár az mindenképpen hoz egy valamilyen alapötletet, egy dilemmát magával, amit egy bizonyos kontextusban, egy fiktív kontextusba beágyaz, és ezt prezentálja a résztvevőknek, a diákoknak, akik viszont a kontextusnak a pontos kidolgozásában ugyanúgy aktívan részt vesznek. Tehát, hogyha mondjuk egy emberről játszunk, akkor hogy mégis milyen tulajdonságai vannak az életnek a különböző aspektusait, közösen kidolgozza a játszók csoportja, de természetesen a tanár bizonyos dolgokat megszab ebből. Most például egy város lakóiról játszottunk, ott is először megteremtettük azt, hogy néz ki ez a város, hogy kell elképzelni, megrajzoltuk a térképét, egy kicsit beszélgettünk a mindennapi életéről ennek a városnak, hogy utána már otthonosan mozogjunk ebben a fiktív kontextusban, és tudjunk utána már elkezdeni a cselekményben játszani. Ezek után van egy olyan narratív rész, amikor bekerül a cselekmény, bekerül a konfliktus, ütköznek bizonyos vélemények, érdekek, és szerepből, különböző eszközökkel a résztvevők alakítják a történéseket. Tehát nyilván a tanár megszab bizonyos vagy behoz bizonyos információkat, bizonyos cselekményeket, de a résztvevőknek van szabadsága ebbe, hogy azt alakítsák azt szerint, hogy hogyan szeretnék, hogy a szerepükből mik fakadnak, hogy milyen tényleg az a szereplő, akit éppen megszemélyesítenek, akár a szereplők egyesével, akár közösen, de hogy milyen reakciókat ad, hogyan lép, mit mond a különböző szituációkban. Tehát közösen alakul ez a történet, valamilyen dilemma mentén, és akkor ennek a dilemmának a különböző aspektusai mélyülnek el a játszókban. Van a játéknak egy szabadsága, hogy aztán hogyan alakul ez a történet. Amit már a drámatanár valamennyire moderál, irányít, de hogy igazából ez csak annak érdekében teszi, hogy ez egy jó, tartalmas játék legyen, és nem annak érdekében, hogy valami üzenetet nagyon konkrétan közöljön, mert az ő célja csupán az, hogy egy tartalmas játék legyen, amivel utána tanulnak a játszók. Hogyha lezajlott ez a konfliktus, született valamilyen döntés, valamilyen cselekedet, vagy egyszerűen csak körbejártunk egy témát ilyen játékos módon, akkor utána vannak különböző ilyen értékelő módszerek, amikkel a szereplők egy kicsit egyet hátralépve tudnak reflektálni arra, hogy mégis mi történt a játék során, illetve hogyha utána a játék végén leveszik ezeket a szerepeket, akkor már így teljesen kívülről ránézve a játékra is lehet arról reflektálni, hogy mégis itt hova futott ki az aktuális játék. Arról nem beszéltünk még, hogy mik azok a konkrét módszerek, amiket alkalmazunk mondjuk egy drámafoglalkozás felépítésében. A leggyakoribb módszerek mondjuk azok, amikor csoportos ilyen improvizációkat, vagy akár kiscsoportos egyéni improvizációkban, vagy akár megbeszélt jelenetekben, előre egy kicsit megtárgyalt jelenetekben játszunk bizonyos szereplőket, de nagyon gyakoriak azok a módszerek is, amikor például úgynevezett konvenciók, amikor állóképeket csinálunk, bizonyos képeket jelenítünk meg, de hát nagyon sok egyéb forma is van, tehát mit tudom én, egy szereplőnek be lehet mutatni a naplóját, vagy az álmát, amit itt is csináltunk, vagy bármi egyéb, a Facebook profilját megszerkeszteni, vagy hogy nagyon sokféle kreatív módszert lehet arra alkalmazni, hogy aztán végül minél jobban elmélyüljön az adott szerep, az adott konfliktus. A tanítási drámában a játszóknak van egy biztonsága és egy szabadsága, mivel ez egy fiktív szerep. Tehát, hogy itt tényleg kipróbálhatja magát, kipróbálhatja a stratégiáit abba a helyzetbe, kipróbálhatja,
egy más jellemet, egy más embernek nem tudom, a szituációját tehát hogy szabad lehet a játékban a résztvevő, de hogy mégis olyan tudásokra és tapasztalásokra tesz szert, ami utána azért őt építi, és már a saját életében már ezek a tapasztalatok hozzájárulnak az ő döntéseihez és cselekedeteihez később. Tehát ez egy biztonságos környezet, ahol tudunk bizonyos dolgokról együtt gondolkodni, együtt tanulni, és aztán utána ezek a tudások használhatóak lesznek később. Mindig arról van szó, hogy nyitott kérdéseket teszünk fel, amikre nem egy jó választ várunk, hanem minden válasz jó, mert az a lényeg, hogy mindenki beletegye a saját gondolatát, de hogy utána az, hogy ezeket meghallgatjuk, az, hogy ezeket ütköztetjük, az, hogy ezekkel játszunk, azok utána mindenképpen a gazdagodásunkra szolgálnak.